vonzó az, hogy így hozzájön ilyen klasszikusok. Hát, én is tudok ilyet írni? Vagy vajon tudok-e én is ilyet írni? Egyrészt, másrészt meg hogy mindenki írja meg az ilyen sajátját. Tehát, hogy amikor... Én nem írja meg a sajátját? Hát azért nem írja, mert valahogy úgy tűnik a költészet, mint ez az utca sarkon trónolna egy ilyen nagy posztamensen egy bácsi bronzból, és akkor évi egyszer dobunk neki koszorút, meg a galambok lecsinálják, a kutyák letisztelik, és akkor elszaladunk mellette a hétköznapokban. Tehát hogy valahogy a saját, én nekem az az érzésem, hogy a sajátunkével kellene, magunkével kéne tenni ezeket a verseket, és nyugodtan Petőfi Sándor gatyába táncol, és amikor ezt csinálja egyébként a diáknyelv, mert hogy mit tudom én, a kisszobába toppanék, repült felém anyám, és én kinyitám az ablakot, most is repül. Talán, ugye ezt mindannyian különböző változatokban nemzetileg szótlanul, és nagyon, valami, a lényeg a rím a végén, és egyszerűen még, hogy valami drasztikus történjen anyuval, de aranyos, szóval, hogy mondjam, ezeken mondom, nem megbotránkozni kellene, hanem azt meglátni benne, hogy tovább él és működik bennünk a költészet. Ez olyan, mint amikor a mit tudom én, I love you so, I need you so, halljuk a dalt, és akkor ugye a gyerekek általában nem tudják, és hogy mi az a need you so, meg a love you so, meg a nem tudom, de úgy valamit úgy ráhalandzsázunk. Mint a Mintamókusban volt egy ilyen sor. Igen, mint a... Évek szállnak apámi, vagy anyámi? Anyári felkezdet. Én soha nem tudtam, hogy mit énekelünk, de nagyon lelkesen. Igen, vagy hát ugyanez a, nem tudom, van egy Szárnyati Géza nevezetű malac, ez a Bóbitából kiderül, Szárnyati Géza malacnak. Tehát ugye ez a neve a malacnak. Ez egész ügy. A másik meg ugye a végén, hogy a törpe ki... Nem hallottam még. Igen, evidens. A másik pedig a törpe király fia lánya, ugye, hogy a törpe királynak az ő fia lánya, nekem evidens volt, hogy a törpe királyfi a lánya. Hát, ez egy kicsit transzexuális, de akkor még így nem mondtuk, de ez költészet itt van. Hát neki ez. Habár a malacnál tartottam. Azt mondja, Vörös Sándor a tündér. Bóbita, Bóbita táncol, körben az angyalok ülnek, békahadak fuvoláznak, sáskahadak hegedül. Bóbita, Bóbita játszik, Szárnyati Géza malacra, ráül, ígér neki csókot, röpteti és kikacagja. Bóbita, Bóbita épít, hajnali kötfalavára, termeikben sok a vendég, törpe király, fia, lánya. Bóbita, Bóbita álmos, elpihen őszi levélen, két csiga őrzi az álmát, szunnyad az ágsű. Igen, ez a termeikben ez egyébként, ez egy, két darab sajtóhiba van a könyvben, ez az egyik. Mert az termeiben. Termeiben, igen, teljesen. No, kölyök, ez az én változatom. Józsika, Józsika csápol, frászkarikán hegedülget, répapüré dala csendül, fancsali dobhasad ülled. Józsika, Józsika boxol, hasba püfölve a holdat, az heherész, puha gombóc, fénykeze visszapofozgat. Józsika, Józsika majszol, tök tuti mézzel a hagyma, sajtos eperfagyin ikra, s kell csoki öntet a babra. Józsika, Józsika alszik, fortyogi katyvasz az álma, zöld egerek, lila macskák, tömve szöszükkel a párna.